Aztán 2013. március 11-én angyalá változott és felrepült oda az égbe. És ha most világos lenne, akkor láthatnánk egy felhőt, ami éppen ücsörög, lógatja a lábát és figyel minket. Szóval ezt a barátunkat, akit egyáltalán is soha nem fogunk elfelejteni, hiába gondolta azt, hogy nem fog szabadulni tőlünk, ez valójában nem sikerült, mert mindannyiunk lelkében ő örökké ott fog élni. És őt úgy hívják, hogy Bódi László Cipő. Hosszú az út, míg a kezem a kezedhez ér. Szeretni valakit, ne tudja senki, ne értse senki, hogy miért. Szeretni valakit, ezer életen és ezer bajon át. Szeretni valakit, akkor is, hogyha nem lett, hogyha fáj. Szeretni valakit, fenn az ég, s lenn a föld. Álmodunk, s felébredünk, minden út körbefut. Béke van, felejts el mindent,